Sziasztok! Szeretettel köszöntelek a csatornámon, Meregszegi nyúltenyésztő vagyok. Ma január 11-e van, és egy nagyon jó témával jövök hozzátok, úgyhogy maradjatok velem, ugyanis jött egy kérés, és az volt a kérésben, hogy mi a legoptimálisabb tartási körülmény nyulak számára, amikor nem a gazdasági szempontok a lényegesek, hanem az, hogy igenis a kisállatunk megfelelő körülmények között legyen, és természetesen vagdossunk is le belőle. Gyertek, maradjatok velem, és gyertek vissza, nézzétek meg a videót. Viszont ha még új vagy a csatornámon, szeretném elmondani, hogy magamról, hogy 2007 óta foglalkozok nyulak tartásával, és 2015 óta tenyésztem is őket. Tehát már közel 10 éve. Hogy mi a kettő közt a különbség, érdemes megnézni a feltöltött videókat, mert rengeteg érdekességet fogsz találni. Ha még nem vagy tag, csatornatag, akkor megköszönöm, hogyha csatornatag leszel, és ezzel is támogatod a munkámat, de ha csak követni fogod az oldalamat, ezt is hálásan megköszönöm, és természetesen ír kérdést, kommentet a videó alá, hogyha tetszett, mivel mindenképpen ezzel a YouTube-nak az algoritmusa több ismerősödnek fogja megjeleníteni, és ezzel is segíted a munkámat. Mindjárt jövünk. És ugye nézzük meg a kérdést, amit a nézőnk feltett. Ugye mi a legoptimálisabb tartási körülmény a nyulaknak, mennyi mozgástérre van szükségük, mert ugye valahol azt mondták, hogy magasabb ketrecet érdemes csinálni nekik, ugyanis szeretnek két lábon ágaskodni. Gondolkodom a közeljövőben nyúltartáson, viszont mivel kicsibe csinálnám, szeretném, hogy az állataim a lehető legtermészetesebb életmódba éljenek, elegendő mozgásuk legyen, gondolom, ha aktívabb a nyúl, kevesebb a húshozam, kis családunkat így látnám el vele, így nem baj végül is, hogyha nem maximális a haszon. Gondolom, hogy betonozott kifutó szükséges, hogyha nem mindig ketrecbe vannak, vagy a földön tartott nyúl jobban ki van téve, esetleg a betegségeknek, ez is kérdésként felmerül, és lehet olyat, hogy nappal kifutóznak, éjjel pedig ketrec. Hát egyesével fogom megválaszolni ezeket a kérdéseket, ugyanis ha ismeritek a ketreceimet, és vagy láttátok már a videóimat, akkor tudjátok, hogy ezek a ketrecek, amik itt vannak nekem, ezeket lényegében 16 év tapasztalat után építettem és alapján. Igyekeztem azt az optimális határt meghúzni, hogy meg is érje, tehát anyagiakba se kerüljön sokba, illetve a nyúlnak is legyen a megfelelő mozgástere, megfelelő légtere. Ugye korábbi videómban is jeleztem, hogy a második ketrecet, amit a pannonoknak csináltam, azt nem csinálnám meg újra 4 szintesre, ez főleg nyáron, most a nagy melegben, ugye 2024 nyara nagyon-nagyon nagy meleg volt, hatalmas kánikulák voltak, és láttam, hogy szenvednek a nyuszik, nem volt megfelelő légtér, és amit még beteszek majd a következő ketrecembe, és még ezeknél is utólag, majd nyáron szellőztető rácsot. Ami azt jelenti, hogy a hátán is, a ketrec hátán is vágok majd egy olyan lyukat, ahova rácsot tudok beszerelni, és egy olyan rácsot, amit el tudok bármikor zárni, hogy ne legyen húzat, de a nagy melegbe meg tudom nyitni, hogy legyen megfelelő légmozgás. Mert ha megfigyelitek, itt nekem ugye féleres alatt vagyok, plusz van egy hatalmas nagy eperfa, és még mellette le is árnyékolom, tehát hálóval az egész területet, hogy ne nagyon süssön be a nap, de még akkor is sokat szenvedtek a nyulak. Tehát ha ezeket megnézitek a videóimat, akkor látni fogjátok azt a sok-sok apró dolgot, amit érdemes mindenképpen megtenni a nyulaknak a úgymond jóléte érdekében, és itt egy pár dolgot mondok el nektek. Először is bármilyen nyulat választasz, legyen az pannon, vagy németóriás, én azt javaslom, hogy legalább 1 méter 20 centi legyen, így a ketrecednek a hossza. Tehát a fiók hossza. Legyen legalább 50 és 60 centi közötti magassága a megfelelő légtér miatt, viszont ne legyen mélyebb, mint 70 cm, mivel ha az mélyebb lesz, akkor problémás lesz folyamatosan kiszedni a nyuszit, hogyha ki kell venni, vagy akár ha lefial és a kis nyulakat megnézni, mert mindig abba a sarokba fog lefialni, ami a legtávolabb van, ha te a kezedtől, hogy elérjed. Takarítás szempontjából is nagyon fontos, hogy ezeket a formákat tartsd, tehát ne tegyél bele semmiféle olyan dolgot, vagy ha bele is teszed, akkor az kivehető legyen.
hogy nagyon könnyen tudja takarítani, mivel akárhogy is, ha rácsosra is csinálod meg, pottyantósra, akkor is, tehát ilyen öntisztítós esetén is szükséges néha takarítani, de hogyha nem ilyenre csinálod, hanem mélyalmos tartással, mint ahogy én tartom, akkor megint csak ott vagyunk, hogy legalább 2 hetente takarítani kell, és hogyha több ketreced van, nem mindegy, hogy egy fél órába telik egy ketrecet normálisan, tehát nem csak a nagyját, hanem tényleg a sarkokat is kiszedni onnan a trutyit, vagy pedig ezt megcsinálod ketrecenként 5-7 perc alatt, vagy max 10 perc alatt. Ezekre érdemes odafigyelni, érdemes rágófát tenni nekik, egyrészt a foguk koptatására, mint ahogy nekem is így be van téve, ez 2 célt szolgál itt ez a keresztdeszka, ugye rágófa is egybe, illetve nem engedi, hogy kihújjon a trágya a nyuszitól, vagy esetleg a kis nyulak, hogyha már vannak, kiessenek belőle. Ezekre is érdemes odafigyelni ilyen esetekben. Illetve fontos az, hogy ettől nagyobb légteret is adhatsz neki természetesen, vagy nagyobb teret, akár 1,50-esre is megcsinálhatod, de telibe csináld az ajtaját, mindenképp rácsos legyen az ajtaja a légmozgás miatt, mert hiába megcsinálod bármilyen nagyra a ketrecet, hogyha nem mozog a levegő, nem tud mozogni benne, akkor úgy igazából nem sok jót csináltál. És érdemes, hogyha tenyésztésre csinálod a ketrecet, tehát anyanyúlnak, fialtató ketrecnek, akkor érdemes egy ilyen fialtató részt is csinálni bele, ahova el tud vonulni, és nagyon sokat fog majd ott ülni, mert szeretik a nyulak nagyon is az ilyen sötét helyeket, vagy betenni esetleg láttam több olyan videót, ahol ilyen játékokat, ilyen csöveket raknak be, és abba belebújik a nyúl, meg lehet oldani, de akkor még nagyobb ketrecre van szükséged. Kifutót is lehet csinálni, ugye kreatívnak kell lenni, hogy ezt hogy csinálod meg egy ilyen 3 szintes ketrecnél, vagy esetleg, meg ugye azt is figyelembe kell venni, ha kifutóra rakod a nyuszikat, akkor külön kell, hogy külön kifutót csinálja bakoknak, és külön kifutót kell, hogy csinálja nőstényeknek. Sőt, a bakokat úgy igazából egybe se engedheted, mert ha nem elég nagy a terület, és néha kiengeded a ketrecből, akkor verekedni fognak minden esetben. A nőstények ritkábban kapnak össze, de ők is megkergethetik egymást, és főleg gondolj bele, hogyha ez egy bepárzott nyúllal történik, akkor emiatt akár el is vetélhet. Tehát én azt mondom, inkább ezeket a kifutókat nem az anyáknak kell megcsinálni, hanem a fiatal nyusziknak. De ott is, ha összeenged-e 2 külön eresztést, akkor megint csak is, hogy mondjam, probléma lehet, hogyha mindig összeengeded, és aztán estére szétválasztod. Egyrészt a vérvonal miatt, de ha nincs probléma a vérvonallal, tehát nem baj, ha keverednek, akkor pedig esetleg egymást lefertőzik a betegséggel. Főleg azzal, hogy mindig aztán eltávolítod őket, újra oda mennek, az anyák alá visszamennek. Én terveztem, igen, mert itt feljöhet kérdésként, hogy én akkor miért terveztem ilyen kifutót. Hát én az ilyen beton kifutót, meg ahol több nyulat össze tudok rakni, azért terveztem, hogy ott fogom tartani a vágnivaló nyulakat. Tehát nem a tenyésztésre, hanem a vágnivalóra. És amelyeket ugye záros határidőn belül fogok levágni. Tehát nem egy fél éven belül, hanem például oda rakott pillanattól számítva 1-1,5 hónapon belül ő levágásra kerül. És akkor igenis nekem az egy jó, hogyha ilyen nagy területen mondjuk esetleg 50 nyulat tudok tartani, mert ott nem érdekel engem, hogy ha kicsit megkurgatják egymást, de úgy igazából úgyis levágásra fognak kerülni. De rád van bízva, mert ha kis mennyiségű nyúllat gondolkodol, akkor érdemes több kis kifutót építeni nekik. Na most, hogy ha van erre kapacitásod, hogy megcsináld, akkor csináld nyugodtan. Ez természetesen a te dolgod, de mindig nézni kell, hogy mi is a célja ugye a nyúltartásodnak, és megéri-e ezt a sok munkát, és ezt a sok pénzt belefektetni. Ha úgy látod, hogy nem, vagy esetleg nem bírnád fizikailag vagy anyagilag, akkor célszerű mindenképpen ezt a ketreces megoldást választani. Kis helyen elfér, sok nyulat tudsz tartani, mégis meg lesz a megfelelő élettere, hideg és eső, meg minden egyéb természeti dolgok ellen védve van, úgyhogy én mindenképpen ezt javaslom. Remélem tudtam ebbe segíteni, és még beleolvasok a levélbe, egy pillanat türelmet, hogy mindenre választ adjak. Itt van a telefonon.
Hát én úgy gondolom, mindent megválaszoltam. Ha tetszett a videó, akkor kérlek iratkozz fel a csatornámra. Ugye most egy új dolgot csinálok. Az új dolog az azt jelenti, hogy fűrtojásokat fogok most elrakni. Ezt a mai nap folyamán fogom megcsinálni, ugye január 11-e van. Mai nap folyamán fogom üvegekbe berakni, ilyen olajos, paradicsomos, fokhagymás, mártással füstölt fűrtojást, úgyhogy annak most folynak az előkészületei, ugyanis szeretnék egy ilyen ingyenséggel is betörni a piacra és vásárlókat keríteni, illetve természetesen majd bővíteni fogom a kínálatot többféle recepttel a fűrtojással kapcsolatban. Közben szalámit is próbálok csinálni. Ilyen nyúlszalámit próbálom nektek megmutatni. Most csak hirtelen ide akasztottam fel, hogy egy kicsit nem tudom mennyire látszik. Látjátok, itt jubélbe töltött kolbász szárad, illetve műbélbe töltött ugye szalámi. Ennek a receptjét most kaptam az egyik Facebookos internetes csoportba találtam, és nagyon tetszett, nagyon érdekes fűszereket használt, és teljesen az eddigi tapasztalatom alapján is jó kell, hogy legyen a kolbász. Meglátjuk, ma még szikadni fog, és vagy holnap, vagy hétfőn füstre kerül. Ha tetszett, amit láttál a csatornámon, és szeretnéd követni a gazdaságomnak az előrehaladását, akkor kérlek iratkozz fel a csatornámra, vagy légy csatornatag. Nagyon szívesen várok minden kérdést, minden észrevételt, és természetesen, mint tudjátok, hogy a fűrtojást azért hoztam fel, mert fűrjeket is tartok március óta, és még most is hozzátenném, hogy már január 11 van, de még mindig, tehát ez már a 8. hónap, ha jól számolok fejbe, nem voltam beteg. Sőt, 10. hónap. Ugye? Még van 2 hónapom, és megvan az egyik 10. hónapja. 10 hónapja. Majd mesélek még erről egy külön videóba, illetve elkezdtem kutatni az interneten, hogy mi lehet az oka, hogy most valóban a fűrtojás az annyira csodaszer lenne, vagy nem csodaszer, vagy mibe segít ez, vagy mibe nem segít, de ezt majd a következő videóban elmondom. Köszönöm, ha megnéztétek, sziasztok!